Hello mindenkinek, Laci vagyok, és ez a csatorna legesleges videója, amiben ismertetni fogom, hogy miket fogunk ketten Bálinttal felrakni, de ő most nincs itt. Leraknám ide a kamerát, és ismertetném azokat a dolgokat, amit mi fel fogunk venni ezen a LB stúdiós csatornán. Először is üdvözlök mindenkit ezen a csatornán, és lesz egy tag, Bálint, vele csináltuk meg ezt a LB Studios channelt, és ezen a channelen várható tőlünk gameplay, valamint vlog, challenge-ek, akár bakik, vagy éppen hülyességek, ijesztések, mit tudom én. De kommentben nyugodtan lehet adni ötleteket, hogy mit csináljunk. Lesz nagyon sok játékról videónk. Lesz Minecraft, Call of Duty, talán az is lesz benne. Good Game Empire, talán ismétek. Bálint 48-as, igaz, hogy csak 19-es, de az nem baj. Én nem fogok vele játszani. Na hát, vissza is térve, hogy még mi várható tőlünk. Várható még tőlünk olyan videó, amiben nem csak mi leszünk benne, de viszont várható olyan videó, amin csak én leszek rajta, vagy csak Bálint. De akkor is erre az LB stúdióra fogjuk feltölteni a videó nagyját. Mivel én is csináltam egy YouTube channelt, és ennek az a neve, hogy Tyukod László, és hogy ne tűnjön úgy, hogyha Bálint is megnézi ezt a videót, hogy akarom reklámozni az én channelemet, ezért elmondom, őnek is van channelje, és az ő channelje nézete. Sokkal többen nézik, de viszont ő már 2 éve megcsinálta. 1-2 éve körülbelül. És az ő neve Szacsuri Bálint, hogyha beírjátok, kiadja ő, neki nagyon sok Good Game Empire-ös videója van, de van több videó, más videó is fent. Na hát tőlem, az én csatornámon csak vlogok vannak. Na visszatérve az LB stúdióra. Az LB stúdió, hoppá, itt volt egy darázs. Az LB stúdióról annyit kell tudni, hogy LB mint Laci Bálint, LB megint, mind legjobb barátok. Ugye csak egy LB van benne, LB stúdió. És mi ketten fogunk ezen az LB stúdió channelen videózgatni. Mondtam, még néha tagok is jönnek, nem tagok. Meghívott vendégek, és fognak ide jönni. Na, ezt ne úgy képzeljétek el, mint a Jó reggeltbe, vagy a Frisbee Hajdó Péterrel. Nem olyan lesz. Nem is olyan, mint a híradó, hogy én itt fogok beszélgetni, és elmondom, hogy mi történt ma. Nem így. Na hát, szerintem ennyi is lenne. Iratkozzatok fel, osszátok meg, jelöljetek, milyen nem jelöljetek. Osszátok meg, lájkoljatok, és hát remélem mindent elmondtam, amit tudni akartatok. Ha nem, azt kommentbe írjátok le, és írjátok meg nekem. Tippeket a következő videóhoz lehet adni, vagyis kellene, megköszönnénk, ki is emelnénk azoknak a nevét, akik ötleteket adnak, és jó ötleteket adnak. Na hát, köszönöm, hogy megtekintettétek ezt a videót, úgyhogy az én nevemben és Bálint nevében is búcsúzok, remélem ő is ezt mondja. Búcsúzok, sziasztok!